Nincs más bűnök, csak a szegénység. Az uzsorásnak sok pénzzel tartozik. Ezért rabszolgának elviszi fiamat. Anyai szívem, jaj, mindjárt megszakad. Igaz-e, amit ez az asszony mond? Igaz, hát. A törvény azt mondja ki, aki adósságát nem tudja fizetni, azt rabszolgának jogom van eladni. Adj el hát engem, de kímél gyermekem! Kinek kell lesz már, te szerencsétlen? A fiat fiatal, jó pénzt hoz majd neked. Mennyivel tartozik ez az asszony neked? Fizest ki tartozását, és már is elviheted. 25 arany az adósság, 25 a kamat rajta, és napról napra nő, nincs mód, hogy megadja. Szívtelen uzsorás vagy, utolér majd a végzet. Ezt a pénzt én most odaadom néked. Engedd el az asszonyt és vele a fiát. Uram, bocsáss meg, hogy szívem megint a tiédből áll. Hívd vissza az írást, kérlek, jó uram! Család az uzsolás, azon jó haszna van. Félek felmutatnám még egyszer én nekem. Hiába fizettél, elhinné gyermeked. Hol is van, hol is van, sehogyan se lelem. Iszánkodva dugtad, mutatja gyermekem. Járj békével, asszony, ó kézen gyermekem. Itt van némi pénz, hozd rendbe életed. Áldjon meg az Úr, látja ő tettedet. Hidd el, hamarosan megvalósul tervetek. Gáspár, mit a messiásnak szántál, elkótya vegyélet? Elbírom nézni, ha valaki szükséget szállna. Ha így érdemteleneknek szétszól, nem lesz akkor, mit átadnak. Ezt nem tudja, igazad van, de a szíve mást súg, a vita vasztalan. Egy ember fekszik keresztül. Biztos jól berugott, ne törődjél vele. Megnézem a szerencsétlen pivaja. Ó, magas ég, véres a ruhája. Mi történt veled, barátom? Nagy bajban vagy, ahogy látom. Úton állók törtek rám, összevertek, pénzem, málhám, mindenem elvettek. Fél napja itt fekszem, de az emberek rám se néztek, mind tovább mentek. Próbálj meg felállni, segítünk neked. Van itt egy fogadó betérünkvéle. Pár nap alatt lábra állsz. A fogadós jó pénzért ápoltat téged. Nem tudok fizetni, ingyen velem fogadnak. Nincs telen lettem, mindenhonnan kidobnak. Elrendezem én a dolgodat, ne félj. Nem köszönhet rád idekén az. Nagy jó uram, étellel és ágyal szolgálhatok neked. Barátunk itt marad. Őt kell majd etetni. Úton állók megtámadták, összeverték. Végig kell ápolás és éjjelre menekít. Nincs telen koltust, én be nem fogadok. Pénz nélkül szegényen senkit nem ápolok. Számolt ki 2 heti ápolás mibe kerül. A pénzt én adom, de ő marad egyedül. A szoba, az élelem, 15 arany 2 étre itt, és kell egy szolgáló, aki majd kisegít. Főzetek, kenetek, gyolcsok és szövetek, az 20 arany, és épp hogy rá nem fizetek. 15 meg 20 ki tudja köztetek. Mennyi is? Á, már hallom, 40, így hát 40-et kérek. Itt a pénzed. Ebből egy hadsereget elszállásolhatsz. Ne legyen rád panasz, ebből mindent megoldhatsz. Legyen utat könnyű.
Vigyázzon rád az ég. Máskor is járj erre, uram. Kére sok ilyen vendég. Közeledünk célunkhoz. A csillag megállt. Hamarosan köszönhetjük a messiást.